Annyira zöld itt minden, olyan zöld. Simon, mi a frász ütött beléd? Mire célzol? Zöldségeket beszélsz, kutyákról, meg minden. Mi bajod van? Gőzöm sincs. Te vártál? Simon mindig ilyen? Frász nem szokott ilyen lenni. Valami gáz van. Szia! Hogy kerülsz ide? Sziasztok! Biztos a válium az oka. Legeléztek? Válium. Igen. Nálad adtam neki egy szemet. Nyilván nincs hozzászokva. Persze. Nem jön én